napot mindenkinek! Én Vendel vagyok. Az a Strabant van, de nem baj. És 1 óránk van, legalábbis nekem, mert én ezt itt mutatok időt. Itt nincs idő. Itt van idő. Na, én ezt ekkor veszem fel, szóval... Igen, és most láthattátok. Nem baj, megtaláltam. A fókusznál volt, a ne zavarnak mód, szóval nem hülye voltam. Azt hittem, hogy van az valami kamerafókusz. Na mindegy. Megpróbáljuk kivinni ezt a szart. Meg nem, akkor meg... Holnap érkezik az új videó. Na mindegy, kezdjünk. Na, itt 4, viszont lejjebb halkítom, mert nagyon hangos volt az izé. Na. Keressük meg Springtrappet. Hello. There's been a slight change of company policy concerning use of the suit. Don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees. Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians. Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you. Videóról most kezdtük, barátom. So questions about appropriateness/relevance should be deflected. I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn. That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to Rányomtam erre a smile. You are falra, the és face így of Freddy bevillant, Fazbear's. hallod? Jön mi a kód? Ezt nem tudjuk meg. Szarházi! Eskü beszartam. Azt tudom, hol a mikrofon? Itt van, vagy itt van? Demus UFO zöld szarnak a barátait itt. Ott van már, itt van ez a hülye, már itt kukucskák. Már itt van a, itt érted, nézd, a nagy büdös szemeivel ez a zöld, hányadik, összefosott, hányás szemű szar. És persze, hogy audio error, és mire megcsinálom, addig ide, hogy be fog gurulni a nagy dagadt testével, aztán majd veszekedni fog velem, mert én vagyok a fia, és már ott néz engem, fel akar csinálni, mert úgy megöltem az izét, de nem leszarom, mert én vagyok Michael Afton, az izé, annak a villany Aftonnak a fia, és azt akar, hogy sírjak. Hi. És elment, szóval visszakomra videó error van, szóval most gyors megfixáljuk, és amíg ezt megfixáljuk, addig én nagyon mérges leszek. Hello. Elment a hülye. Eltűnt. Ennyi. Elmászott. Fölrobbant. Visszajött. Hello. Hülye! Ez most ide bejött, vagy oda ment? Vagy 2 Springtrap van. Tudsz várni, igaz? Ventilation error. Hello. Tud várni, hát. Mert kifuldokolnánk. Ne. Hi. De most... Akkor most mi van? Akkor most itt van, vagy ott van? Fú, nem értem a FNAF-ot. Itt kint tűzjátékozom, mindjárt fölgyullad a ház. Hi. Szarázi! Miért? Miért?
te rohadt Scott is. Na, próbáljuk meg még egyszer. 3 esélyt adok ennek. Ott van. Jó, megvan. A kamera 9-ben van. Hi. És remélhetőleg ott is fog maradni. 6 éjjel még. Hi. Hoppá. Jó. Elmondom, mit nem kérek az errorok közül. Egyiket se. Nem kérem a kamera... Most mondtam, hogy egyiket se kérem, erre bead egyből 2-t egyszerre. Mihez fog ez vezetni? Ahhoz, hogy az a hülye el fog ide csúszni. Oda van ragasztva. Hogy maradt ott? Oké. Ott maradt. Mindjárt behúgyozok. Hi. Itt visszacsúszott. Azt tudjuk, hogy nem csúszik vissza 10 másodpercen belül, akkor ez a hülye Among Us lett és bement a vendbe. Menő az imposztor! Hello. Esnek a ventilation megy, mert az nagyon fontos, mert kihal a Michael. Na így is halod, azt az anyját elejtettem a telefonon. Már így is halod, de senkit se érdekel. Vagy nem tudom a lort. Jó, ott a szeme. Majdnem bejumpscarelt ez a dagadt, gurulékony szar. Jó, vissza. Ott húzza a háját Freddy. Még mindig itt vagy, nagyon jó. Maradj is itt, kérlek szépen. Meg úgy 3 óra. Nem, 4-et. Azt hitted, hülye vagyok? Elcseszted ezt, apa. Jó, most ment vissza. Lezártuk az egyetlen gyors utazási helyet, mert ha megfogja magát, figyeld meg. Hello. Elmondom, mit csinál. Megfogja magát, és eljön simán idáig. Egy mozgásból, ha bemegy a szellőzőbe, akkor én simán ide jöhet. Ne ordibálj, mert apa tudja, hogy vizsgálok. Jó, instik. Jó, szerencsét visszajött. 4... Miért olvastam a 3 AM-re azt, hogy 4? Ja, Night-ot néztem, hoppá. Miért jelensz meg ennyiszer, te rohadt gurulékony szaros baba? Kis lufiddal ki fogom pukkasztani. Mindig én be úgy esett le, mint a... Nem tudom, mint a büdös pingvin. Hi. Fú. Egyszer a ventilationre azt olvastam, hogy vibration. Hello. Nincs itt. Nincs itt. Nincs itt. Itt van. Sokkal nehezebb lesz ez a nét. Ezért biztos, hogy nézni fogunk ilyen szart, hogy hogyan vitt ki könnyebben, meg ilyesmi. Egyszer lettem 8 másodpercenként kiben nyitogatta ezt, mert ezt
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. És nem tudom, mit csinálok, de most valamit az egyszer biztos. És olyan halljátok azt, hogy kopogok a képernyőn. Hova tűnt Freddy? Ide tűnt. Nem tudom, mit csinálok Freddyvel. Nem mondom azt, de szerintem ezt mondhatni működik, mert nem szóltam. Jó, hát kirakom, de csak azért, mert szeretek magam rögni. Hát én benne voltam, és remélem tetszett ez a rövidke kis nem tudom mi, és én boldog új évet kívánok mindenkinek, aki ezt a videót nézi, és úgy látszik, hogy üzeneteimet kérlek szépen ne nézzétek, hogy úgy kb. Gyors matek, 38 perc, azt hiszem. Múlva 26-ba átlépünk, szóval, de nem biztos. Mert nagyon szar matekom, szóval én már kiköszöntem, és viszlát.